Attila vagyok, magyar vagyok, és itt élek Bécsben most már 4 éve. És nagyon sokat gondolkozom azon, hogy a magyar gyökereimből hogyan tudok itt Bécsben, hogyan tudom felhasználni azokat a tradíciókat, amiket esetleg a szüleimtől, nagyszüleimtől, felmenőimtől láthattam, és ami a mai életünkben fenntarthatósági szempontból érdekes lehet, vagy hasznos lehet. Én egy kis városból érkeztem, Győrből, ami itt a nyugati határszélnél található, úgyhogy viszonylag közel voltam mindig is Bécshez, tehát nem gondolom, hogy olyan túl nagy különbség jellemzi az itteni kultúrát, illetve az életmódot, mégis próbáltam néhány olyan példát találni, ami esetleg inspiráló lehet a mai életünkben is. A nagyszüleim példáit hozom először, hiszen ők ugye hosszabb ideje éltek már olyan körülmények között, amikor mondjuk főként takarékossági szempontból olyan ötleteik voltak, amellyel pénzt tudtak megtakarítani, vagy hosszú időre tudtak tervezni például az élelmiszerekkel. Nekik volt kertjük, így ők például gyűjtötték az esővizet. Ezt természetesen nem úgy kell elképzelni, hogy amikor esett az eső, akkor kitettek valamit, és az felszedte az esővizet. Nyilván így sokkal kevesebbet lehetne összegyűjteni, hanem az eresz alá helyeztek be nagy hordókat, és ezekben a hordókban gyűjtötték az esővizet, ezzel aztán a kertben tudtak öntözni, illetve még bent a háztartásban is felhasználták ezeket, például a WC lehúzása helyett ilyen esővízzel lehetett leönteni, nyilván lehetett lehúzni is, de ez egy opció volt, hogy erre felhasználják, illetve a benti szobanövényeket is tudták ezzel öntözni. Azt hiszem, hogy ettől függetlenül, hogy nem feltétlenül van mindenkinek kertje, vagy nem tudja az ereszből összegyűjteni az esővizet, mégis ezt a gondolatot tovább lehet vinni, és például, ha van erkélyünk, akkor ott mégiscsak tudunk valamennyi esővizet összegyűjteni, illetve kivihetjük a szobanövényeinket, amikor esik az eső, és így le tudjuk őket portalanítani, és meg tudjuk őket öntözni. Emellett főleg gasztronómiai ihletésű ötleteket gyűjtöttem még össze. Például a nagymamám szokása volt, hogy ő kizárólag házilag gyúrt tésztát készített, soha nem vásárolt bolti száraz tésztákat, és ő mindig azt mondta, hogy ha nem tudom, hogy mit főzzek, valamit gyorsat kellene összedobni, ő mindig tésztát gyúrt. A mai fejjel ez szinte elképzelhetetlennek tűnik, de tényleg egyébként, hogyha beleszámítjuk, hogy a bolti száraz tészták főzési ideje hosszabb, mint a friss tésztái, akkor tulajdonképpen majdnem ugyanannyi időbe telik a friss tésztát meggyúrni, kinyújtani, felvágni és megfőzni, mint kinyitni és megfőzni egy száraz tésztát a bolti verzióból. Nyilván ő neki ez benne volt a kezében, ő ehhez volt hozzászokva, tehát neki is nyilván ez nagyon gyorsan ment, de azt hiszem, hogy ez egy olyan dolog, amiben bele lehet jönni, hogyha az ember időt szán rá, és igazából 2-3 személy ebédjéhez egy tojás és némi liszt már elegendő, hogy egy nagyon finom friss tésztát tudjunk készíteni. A másik dolog, ami nagyon jellemző volt az én felmenőimnek az ilyen kultúrájában, az a befőzés, savanyítás, eltevés, tehát amit megtermesztettek a kertjükben, vagy megvásároltak a piacon, abból mindig félretettek későbbre, télire, és télen nem volt jellemző az, hogy nem szezonális gyümölcsöt, zöldséget fogyasztottak volna. Igazándiból szinte csak ilyenkor savanyúságokat, vagy olyan téli gyökérzöldségeket fogyasztottak, ami akkor megtermett, vagy amit el tudtak tenni akár a pincébe, kamrában, vagy ilyen eljárásokkal, mint a befőzés, vagy a savanyítás. Mindenféle lekvárokkal, különböző zöldségek savanyításával
foglalkozott a nagymamám is, és gyakorlatilag a kamrája az mindig roskadásig tele volt különböző gyümölcslekvárokkal, amiket ő akár a saját kertjében megtermesztett, és aztán lekvárrá megfőzött, illetve a savanyúságokat, amiket pedig ugye húsos ételek mellé köretként fogyasztottak legtöbbször. Egy nagyon érdekes, tényleg regionális érdekesség az az ecetes hal. Ez a kisalföldi régióban, különösen a Szigetközben egy nagyon híres étel, és én nem tudok róla, hogy ezt máshol is készítik-e. Ez tulajdonképpen rántott halfilé, amit egy ilyen ecetes, hagymás lében áztatnak jó pár napig. Ez is egyfajta tartósítóként működik. Közben a panír az ugye így megszívja magát a folyadékkal, és megpuhul. Én bevallom őszintén, hogy ezt nem szeretem, de ez egy nagyon tipikus étel ebben a régióban, és azt hiszem, hogy ez is egy ilyen eltarthatósági, vagy hosszabban eltartható étel kategóriába tartozik, amit emiatt itt mindenképpen meg szerettem volna említeni. Emellett ami még egy nagyon érdekes magyar gasztronómiai jelenség, az a főzelék. Ezt nem is igazán tudom, vagy tudjuk lefordítani más nyelvre, nem is ismerek olyan más gasztronómiát, vagy konyhát, ahol ez a kategória létezne. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy egyfajta zöldség van megfőzve, de nem leves alapú, hanem ez egy sűrűbb étel, igazából egymagában egy egytál ételnek fogható fel, általában rántással van besűrítve a leve, a főző leve ennek az adott zöldségnek, és feltétként vagy valamilyen húst, pörköltet, esetleg tojást, vagy valamilyen rántott húst vagy rántott zöldséget szoktak tenni, és ebből gyakorlatilag mindenféle zöldségből lehet készíteni, de mondjuk a leggyakoribbak az a borsófőzelék, zöldbab, fejtett bab, tökfőzelék, és ezek nagyon krumplifőzelék, és ezek nagyon gyakoriak, és mindennaposak a magyar konyhában. A iskolai menzán is ezek nagyon gyakran előfordulnak, pont emiatt talán egy kicsit a gyerekeknél van egyfajta ellenállás, hogy nem szeretik a főzelékeket, de ennek is volt már az utóbbi években egy egész érdekes forradalma, hogy kicsit reformizálták ezeket a recepteket, és mondjuk rántás helyett habarással sűrítik, vagy pedig egy kicsi részt összeturmixolnak, és akkor ezáltal sűrűsödik be maga a főzelék. Ez egy nagyon olcsó és gyorsan elkészíthető laktató étel, úgyhogy ez tényleg a magyar családok nagy részénél heti szinten többször is előkerülő fogás szokott lenni, és ez például egy érdekes dolog, amit semmelyik másik országban nem tapasztaltam még, ahol éltem. Más ilyen érdekes vagy hasznos dolog, amit elleshettem a felmenőimtől, az például az a hozzáállás, hogy mindent inkább megpróbálnak először megjavítani, nem azonnal kicserélik, újat vesznek. Ez talán nem ennyire egy magyar különlegesség, de nálunk azt hiszem, hogy olyan sokáig jellemző volt az, hogy az emberek általában egy szegényebb életmódot folytattak, történelmi okok miatt, hogy nagyon igazából mindenki azonosult ezzel a fajta életmóddal, hogy odafigyelünk a tárgyainkra, és hogy megjavítjuk őket, hogyha elromlanak. Ennek egy nagyon érdekes példája volt, hogy egy külön szakma vagy tevékenység létezett, az a harisnya szemfelszedő. Tehát amikor a nylon harisnya elszakadt, vagy kiukadt, és felfutott rajta egy szál, akkor azt nem kidobtuk, hanem elvittük ehhez a szemfelszedő, általában ezek nők készítették, vagy nők voltak, és ők ezt valahogy visszavarták, és szinte láthatatlan
tehát nem volt nyoma, vagy mondjuk egy nagyon pici pötty mutatta csak, hogy ez egy megjavított harisnya volt, és én például emiatt nagyon sokáig azt hittem, hogy a harisnya az egy rettentően drága dolog, amire tényleg nagyon kell vigyázni, és nagyon bűntudatom volt, ha véletlenül kiszakadt a harisnyám, mert tudtam, hogy ez hogy akkor erre így nem tudtam eléggé vigyázni, és csak később jöttem rá, hogy igazándiból ez nem annyira drága már, vagy az én fiatal felnőtt életemben már változott annyit addigra a világ, hogy ez már nem volt egy ekkora probléma, de a gyerekkoromban ez még kifejezetten problémás volt, és tényleg nagyon óvatosan lehetett csak harisnyát felhúzni, és nagyon bosszúság volt, hogyha kiukadt, de meg lehetett javítani inkább, mint hogy vettünk volna egy újat. Ez nekem akkor egy nagyon érdekes dolog volt. De emellett tényleg minden mást is, tehát azon túl, hogy az ember vigyáz a tárgyaira, ez a javítás, akár az, hogy az ember otthon barkácsol, nekem a nagypapám volt egy ilyen ezermester, ő tényleg mindent hegesztett, fúrt, faragott, mindent meg tudott javítani igazából, de hát nyilván ez is egy hozzáállás, vagy egy adottság, hogy valaki ebben ügyesebb, vagy kevésbé ügyes ezekkel a szerelési munkálatokkal, de hogyha valakinek van hozzá affinitás, akkor mindenképpen érdemes megpróbálni megjavítani a dolgokat. Hát az egy másik kérdés sajnos, hogy manapság a tárgyakat sem úgy gyártják már, hogy olyan tartós anyagból legyenek, tehát néha nem annyira tűnik kifizetődőnek megjavítani, de én azt látom, hogy legalábbis Magyarországon is látok már arra példát, hogy vannak ilyen kezdeményezések, hogy inkább javítsuk meg, vagy használtan vásároljunk. Emellett még a nagymamám szintén, aki például horgolással, varrással oldotta meg azt, hogy például a lakástextilek, vagy akár ruházat elkészüljön, vagy elérhető legyen. Nyilván megtehette volna, hogy vesz ágytakarót, vagy kabátot, de például én emlékszem, hogy gyerekként nagyon büszke voltam rá, hogy olyan kötött kabátom volt, amit a nagymamám kötött, egy norvég mintás színes kis kabát volt, sapkával, és például ezt nagyon szerettem, és mai napig vannak olyan ágytakarók, amiket a nagymamám horgolt, és meg is tanított engem is, és én is nagyon szeretek horgolni, és ilyen kis házi használatra készítek én is takarót, vagy párnahúzatot, esetleg sálat, sapkát. Ezeknek van egy plusz értéke, hogy az ember időt és energiát szán rá, hogy ezeket elkészítse, és tényleg egész más egy ilyet hordani vagy használni, mint amit a boltban lehet venni. Arról nem is beszélve, hogy utólag, vagy nem olyan rég hallottam, hogy a horgolás az egy olyan művelet, amit nem lehet gépesíteni, nem úgy, mint a kötést. Így, hogyha valamilyen boltban horgolt árut látunk, és az egy megfizethető kategóriában tartozik számunkra, akkor az nagyon valószínű, hogy nagyon rossz körülmények között készült, tehát ilyen úgymond rabszolga munka keretein belül, szóval, hogy semmiképp ne vásároljunk ilyet, mert biztosak lehetünk benne, hogy az, aki készítette, az nagyon sokat dolgozott vele, és nem fizették meg kellőképpen. Ez egy érdekes információ volt számomra, amikor erről hallottam. Emellett még egy érdekesség, és egy picit visszakanyarodok itt a gasztronómiára, hogy a nagyszüleim minden évben 2-szer disznót is vágtak. Én egyébként most már 2 éve vegetáriánus vagyok, szóval ez kicsit fura lehet az én számból, hogy én most a disznóvágásról fogok beszélni, de meg kell, hogy mondjam, hogy gyerekkoromban kifejezetten egy izgalmas program volt minden évben ez a 2 alkalom, az egész folyamatot elejétől a végig követni, hajnalban kelni, és elkísérni a nagypapámat a helyre, ahol a disznót megvásárolta. Ezt nem ők nevelték fel, nyilván ilyen is van, aki a saját
maga felnevelt disznót vágja le. A nagyszüleimnek ez nem volt, de ott a faluban valakitől tudtak mindig vásárolni. És hogy tényleg az egész állatot feldolgozták, tehát nem volt gyakorlatilag szemét vagy hulladék, amit senki nem tudott volna felhasználni. Szőröstől, bőröstől az egész állat fel lett dolgozva, és tulajdonképpen ezzel tényleg arra az adott időszakra megvolt az adott mennyiségű hús, kolbászok, füstöltáru, ami miatt így nem kellett boltba menniük húsért. Alapvetően kevesebb húst is fogyasztottak nyilván. Azt hiszem, hogy ez is egy viszonylag általános jelenség volt abban az időben, hogy azért a hús az nem minden nap került az asztalra. A családoknál inkább egy ilyen vasárnapi vagy ünnepi eledelnél, vagy ételnél került az asztalra hús. Ez a mi mai világunkban ugye sokkal könnyebb hozzájutni, és elkényelmesedtek az emberek egy picit, és furán néznek, hogy ha valaki lemond a húsról, hogy hát hogy lehet úgy élni, hogy lehet nem éhen halni, de hogy egyébként hál' Istennek már egyre több a választék, vagy nagyobb a választék a vegetáriánus vagy vegán ételekből. Ennek ellenére, ha valaki felelősen, fenntartható módon szeretne továbbra is húst fogyasztani, akkor érdemes egy kicsit visszatekinteni, hogy régen ezt hogy csinálták, és például így, hogy egy egész állatot feldolgoztak, és annak minden részét felhasználták, és eltették hosszú távra is, ez a füstöléssel ugye lehet tartósítani, illetve a húsokat lefagyasztották, és tényleg ennél többet nem fogyasztottak. Tehát, hogy akkor ezt szépen beosztották arra mondjuk fél évre, amíg a következő disznóvágás meg nem történt, és azt hiszem, hogy ha fenntartható módon szeretnék mondjuk húst fogyasztani, ami egyébként nem tervem a jövőre nézve, de ha ez lenne, akkor megpróbálnék olyan forrásból, nyilván itt Bécs kellős közepén nem fog senkinek járni disznót vágni, de hogy akkor keresnék olyan forrásokat, ahol megfelelő módon tartják az állatokat, és tényleg úgy van feldolgozva az adott hús, hogy minden ilyen fenntarthatósági szempontnak megfelel, és a másik hangsúly pedig ugye a minőségre, és nem pedig a mennyiségi fogyasztásra terelődne. Állatokhoz még visszatérve a tyúk tartás is, az is egy olyan dolog, ami nagyon érdekes lehet. Nyilván tyúkot sem fogunk Bécs kellős közepén tartani, de ugye itt is, mint ahogy a disznónál is a forrás, hogy olyan forrásból vásároljuk meg akár a húst, akár a tojást, vagy akár bármilyen tejterméket, amit ugye tehén, vagy kecske, vagy juhokból nyerhetünk, hogy utána járunk annak, hogy ez milyen körülmények között vannak ezek az állatok, és azt hiszem, hogy itt Ausztriában ez egy sokkal fejlettebb állapotban van már, tehát sokkal több a bio és fenntartható módon tenyésztett állat, úgyhogy szerintem nincs nehéz dolgunk, csak egy pici extra energia, hogy az ember utána járjon, és olyan forrásokat keressen, ahol ezt meg tudja tenni.